Nyilván igen, nem Kérsz? pont ez túl boldogán ez a helyzet. Egyébként én Egyet, nagyon te. boldog vagyok, hogy idáig is eljuthattam, és remélem, hogy sikerül még benn maradnom, és mutatni magamból még olyan dolgokat, amik bennem vannak. Ne temesd ezt a szituációt. Abszolút nem erről van szó. Oké, 20 másodpercük maradt, hogy bejelentkezzenek a zsűrizéshez, használják ki még az utolsó másodperceket. 78%-ot javaslom elérnek. Sikerült ez már ennél magasabbra is. Magasabbra tudni a százalékmérőt, ez jelenteni a biztos továbbjutást. Kedvelni fog. Hát igazából ez a dal számomra Most nem akarok. fontos és érzelmes dal, mert igazából ez az egyik olyan dal, amiben a leginkább Még? Nem kapsz. Akkor Nem. most legyen így. Még? Minden Nem. fájdalmadat, dühödet, Nem. kétségbeesésedet. Nem. Tedd bele. Önök pedig tegyenek bele mindent, hogyha szeretnék Helén segíteni. Kék jobbra, Na. ez az igen. Mit akarsz? Arra, hogy esetleg nem. A tét, az Na. előtöbeítás és a 78%, ez után Na. emelkedik a fal. A színpad, De, Gondi de, Helén! de. Szépen. Szépen. Na hát. Jó van. Kérsz még?